Suvickoljatok, szexi ribancok! Mocskosak a kocsik, ahogy ti is! Ribancnak nevezett mi? Igen annak, mert azok is vagytok. A netre pusáppal virítós képet raktok. A szaros segeteket kirakjátok. Kérdem én, mire vágynátok? Nagy fasztól lukatokba biztos, de 12 évesen ez már azért kínos. Felhúzod a pusápot, kirakod a mellé, de nincs is ott semmi, ha azt levetted. Csücsörítve pózolja, kibaszott a körbe. A faszom a merev, nem pedig görbe, de álmodni sem mer róla. Angyalom, nem vagyok pedofil, ilyenekben nem rakom. Tele van a Facebook kamu kurvákkal, kirakják a csöcsük, de csak pusáppal. Mert mellük sincsen, mást virítani meg nem tudnak. De élvezik, ha az utcán pénzé kurnak. 100 birkát is terelsz, mert bedől a sok hülye. Az asztalnak viszont ti vagytok bedőlve. Mikor kapjátok a napi adagokat? Hízelegben megkérditek a haverokat, hogy baby, nekem segítség kéne. De nem volt hűséges, ezért léptél félre. Én szeretem a franciát, meg a tangát. Aranyom, te meg ne jezd a kurvát. Kérek én tőled egy szívességet. Küldjél már magadról egy szexi képet. Az baszd ki, mit kapok helyette? Kamu fotót, amin a tangát levette. Feje meg nem látszik, góglézott biztos. Az én fantáziám tiszta, nem pedig piszkos. Plastik a melle, plastik a száj. Mű kurva vagy, ettől el ne szállj. Ó, ez a plastik, a csöcsöd, bombasztik. Csak az a kár, hogy nem is igazi. Tűvel elreztem, mert azt hiszem lufi. Szeretitek, picsatokat, sok buzi döfi. Ingázik a melletek, jobbra meg balra. Az összes plastik kurva, húzzon a faszba. Húzzon a faszba.